Sziasztok! Sziasztok! Hol sziasztok? Ott sziasztok! Ott sziasztok! Na, egy újabb dolog, amit itt csinálni kell, illetve hát nem kell, csak én úgy gondoltam, hogy ezt nagyon-nagyon meg kéne csinálni, több okból kifolyólag. Jó pár évvel ezelőtt, nagyon sok évvel ezelőtt, ide lett ültetve erre a részre, ha minden igaz, 3 ilyen lonc, ami amúgy gyönyörű szép tud lenni, főleg ha virágzik, meg jól takar is, hát látjátok, nézzétek meg mennyire sűrű. Itt már meg van bontva keményen. Ezt ide lett telepítve a lonc, hogy így magába el volt, hát innen sajnos eltűnt egy oszlop, és itt összeomlott ez az egész, na mindegy, nem is az a lényeg. Mondom a sztorit, az a lényeg, hogy fentről nekünk itt végesen végig jön le ez a kábel, amit itt láttok, ebben áram jön le ide, hogy mikor füvet nyírok, vagy egyéb dolgok vannak, akkor ne kelljen itt nekem, külön még ide, belenyúltam, ne kelljen még nekem így külön ide lehúzni még egy plusz 50 méter kábelt, és innen az alsó szekciót le tudom nyírni erről az áramforrásról. És ránéztem, hogy nagyon-nagyon feszült ennek a kábelnek a vége, és mondom, nézem, hogy hol van itt a bibi, hát hol lenne a bibi, hát egyértelműen itt volt a bibi a loncnál, hogy ugyebár ez oda volt felfüggesztve, tehát ez a kábel, ez oda fel volt függesztve a szomszéd kerítésére. És igazából nem is az ő kerítésére, hanem nekünk itt vannak ilyen oszlopok, ha látjátok. Ilyen oszlopok, és azon ment végig, ezen valamikor volt itt drót. Hát ami tönkrement. És az a lényeg, hogy ezt a kábelt innen elkezdtem kiszabadítani, nem úgy elég jól sikerült is. Hirtelen nyúlt is 1 métert, hanem 2. De amit észrevettem, és láthatjátok itt is, hogy sajnos, hogy jobban látszódik, ugye az nagyon brutális módon átkerült a szomszédhoz ez a növényzet. És most ez az új feladatom nekem, önmagam, hogy hát ez tönkre fogja vágni a szomszéd kerítését, hogyha ez így működik. Ezért én is szépen elkezdtem a napokban főleg ezt is boncolni, vágni, szétszedni, egymásolni, hogy ne legyen már ennyire csúnya, hiszen a szomszéddal jó a jó kapcsolat, és a jó kapcsolat titka az, hogy nem csinálsz neki kárt például, és ezért még hozzá majd átmegyek, hogy megkérdezem, hogy beenged-e a kertjébe, hogy én onnan azt a sok szart átlapátoljam, vagy hát átvillázzam ide hozzánk, és a utolsó sorban ez jó lesz ott a gödör feltöltésében is. Jó kis anyag lesz a komposztálásnak. Szóval mindig találok valamit, sose lesz vége, de nem baj ez, hát ezért én kertesházba, hogy elszórakoztassuk magunkat. Nektek van most az idén valamilyen plusz dolog, ami előjött? Írjátok meg kommentbe. Sziasztok!